Itt vagyok az 50. születésnapomon, és ezen a napon nem csak a 40-es éveimnek lett vége, hanem egy nagyon mély és transformatív folyamatnak is. Ma volt az utolsó napja, 42 napos lébőtkúrát tartottam, december 15 óta nem ettem. Ez egy magasabb hívásként érkezett meg, és amikor kapok egy ilyet, akkor erre mindig természetesen igent mondok. Ez egy teljes sejti, fizikai síkú, szellemi, mentális, emocionális átalakulás volt. Ezek az utolsó terhek, amik így ki kellett, hogy a testemből így kerüljenek az elmúlt 4,5 évemnek a megéléséi, illetve egy életen átnyi dolgok, amik még itt voltak a testemben, a szervezetemben, az érzésvilágomban, a gondolatmeneteimben, azok is most így teljes kitisztulásba kerültek. Azt gondolom, hogy egy teljes transformatív és metamorfózis állapoton mentem most így keresztül, és elképesztően hálás vagyok, hogy az elkövetkező időszakomat ezt ilyen tisztán és kvázi tényleg egy ilyen újjászületéses állapotból tehetem meg. Készítettem videókat erről az egész folyamatról, minden nap egy kis videóbejegyzést a megéléseimről, a folyamatról, meg hogy ez az egész mi volt, úgyhogy ezt holnaptól meg fogom osztani, úgyhogy ha érdekel, akkor majd figyeld ezeket a kis videós összeneteket erről a folyamatról, meg hogyha van kérdésed, akkor erről is lehet kérdezni, úgyhogy teljesen megújultan vágok bele a következő úgymond B oldalra, ezt szokták mondani, de ezt nem így gondolom, nekem még csak most indul el, illetve Mindfuck, Unfuck Your Money, annyiféle dologgal készülök itt a tavasszal, úgyhogy nagyon várom, hogy ez a megújultság, ez hogyan fogja a munkámat, meg az életemet itt átjárni. Már van sejtésem,